Na, másnap reggel, a reggeli kocsmai bejelentkezés. Hát így kezdem a napot nyilván egy jó turistaként. Nem itt aludtam, ne tévesszem meg senkit, hogy tegnap itt zártam a napot, ma így kezdem. Elindultam ki a Baradla barlang, meg kemping, meg minden komplexum felé. Még előtte volt egy ilyen játszótérszerű, meg rét, meg ilyen pihenőhely. Jól el volt nyírva a fű, meg minden. És akkor én ott este le is telepettem. Ingyér, na ez az, ami nem mindegy. Ez egyébként jó lenne más tére is, hát ingyen miért ne? Csak az a baj, hogy a nap közben ma ilyen először is megnézzem itt Haktelket, kis település, nem is tudom, hogy lesz-e mit mutatni. Max a templom, meg egy-két ilyen dolog. Viszont visszatérve arra, hogy barlanglátogatások lesznek, így nem tudom hova valahol le kéne suvasztani egész napra ezt. Hát majd azért megérdeklődök ott a barlanglátogatásra, nem lehetne esetleg ott hagyni a tatyót. És úgy át akarok menni a szlovák oldalra is, úgyhogy nem tudom ezt, hogy lehet neki logisztikázni, hogy valahol mindig ott hagyni a motyót. Mert akkor este meg visszajönnék ide kocsmába, itt sötétedésig, vagy ilyen, tehát sötétedés előtt visszamennék oda a rétre, le tudnék sátrazni ingyen, és ráadásul ott van a büfésor mellette, és ott van a busz megálló, mert reggel átbuszozok a sofőrre, hogy ezt az 5 kilométert leszedjem a holnapi napból, mert egyszerűen nem férne bele. Meg hát úgyis kolbászolok itt ma annyit, hogy az bőven meg még pluszba is leszek. Mutatom, jó kis virágos utcakép. Ott van hátul a templom. Odáig még elmegyek. Na, világháborús emlékmű és a templom. De ezt is harmadjára sikerült felvenni, mert ugye emlékszünk még volt régen, lehet még ma is van ez a Family Frostos kocsi, nyomja azt a hülye zenét. Most itt nem ez volt, hanem egy másik, a Megyegőzös Kanizsára szólamai szólaltak meg. Na, itt megvan a kisbolt, itt bevásárolok, meg lesz a reggel is. Nem tudom, hogy ez gázcsere vagy mi, de folyamatos a zajszennyezés vidéken is, és már be is fejezem, mert már megjön egy ilyen motoros kapás kis kerti traktoros lófasz, és nem lehet csinálni semmit. Szokták mondani, ha van kocsid, lesz csajod. Na, ez egy igazi csajozós Verda. És akkor a jármű akcióban. Szuper! Amúgy nem ez az egyetlen érdekes élmény így itt ma reggel. Mutatom, az a Piaggio, az ilyen olasz, ők ilyen motorokat gyártottak, meg úgy látszik ilyen 3 kerekűeket is. Na, lényeg, hogy ide rakódtam le, ez egy ilyen buszmegálló egy szálpaddal, itt most föl van dúlva előtte, mindegy. Ezért ugye így az elnevezések mutatom, Aktelek, autóbusz váróterem. Hát akkor így, ez a váróterem. Ez esőbe különösen, előnyös, meg úgy minden időjárási viszonyok közt. Hát én nézem kicsit, hogy ez a váróterem azért ez egy kicsit így túlzás, vagy így nagyképű. Hát itt szakta ki rövid túrád, mert mind a Vöröstótól Jósvafőig tartó középtúrát már láttam. Úgyhogy nekem az most nem mozgatja meg a fantáziát. Inkább ilyen más barlangok még vannak, még több ilyen lehetőségek. Meglátom, mi lesz elérhető ma. Azokat próbálnám bejárni, vagy esetleg indítanának ma valami csoporttal ilyen hosszú túrát, barlangit, ami végig megy, akkor esetleg egy olyanra neveznék be. Aztán, hát tudjuk, oda már komolyabb filmes távkárvilágításokkal, meg minden, hogy lehessen komolyabb filmet készíteni, ugyanis ezek a egyszerű kamerák, hiába, hogy HD-s meg minden, de ezeket a sötét, barlangbeli fényviszonyokat, meg ilyen esti fényviszonyokat már nagyon nehezen kezelik le. A fényképezőgépek azok lekezelik, de ezek a videókamerák nem annyira. Tehát ezekhez már modernebb kamera kell, nagyobb tévés, ilyen stúdiókamera, plusz világítás, brigád, stb. Úgyhogy én esetleg, ha csinálok is, egy-két snittet beleteszek így majd a filmbe, de egyébként többet nem érdemes, mert mondom, nagyon nehéz azok közt a fényviszonyok közt ezzel a kamerával bármi érdemlegeset
alkotni. Na ennyi, útba vagyok a Baradla barlang, meg ugye a komplexum, látogatócenter, meg büfésor felé, és akkor majd mutatom a részleteket. Na mutatom, itt van ez a park, és ez ilyen teljesen ilyen szabad park, padokkal, pihenőkkel, meg mit tudom mikkel, és valahol sátraztam le, körülbelül ezen a részen. Itt van a büfésor, meg reggel itt lesz a buszmegálló majd, mert azért ez így teljesen ingyenes volt, mert ez még nem tartozik a kempinghez, vagy tegnap este ez volt a szállás helyszíne. Megérkeztem a barlang, meg ilyen turista szálló bejárati részéhez. Mutatom, itt jobbra van ez a park, ugye tegnap megszálltam, ez meg a kempinghez tartozó park. A különbség a kettő közt körülbelül 4000 forint, mert hogy még itt ingyen, ott meg fizetsz érte, így lehet lesátrazni. Úgyhogy ez az így elég vicces. De egész jó kis játszótér van felhúzva, meg pihenőhely. Családoknak minden. Jó, ez kidőlt fa. A büfésor egyelőre még pang, de hát gondolom majd ott inkább délután este indul be az élet. Na, itt mindjárt leülök, mert még elfogyasztom ezt a sört, és akkor megnézem, mi újság a barlang látogatásokkal, úgy a turista szállással kapcsolatban. És hát majd erről biztos lesz valami jobb szög is, de itt van a Baradla barlang felé magasodó karsztos szikla fal. Ez ilyen tipikus látkép, ez fogadja a látogatót, mikor ide érkezik. Ha közelebbről, hát itt már azért beindult az élet, már nyilván szezon van, nyár van, már látszik, ott van lent egy csoport. Itt a látogatóközpont, mindjárt azt is megnézzük, meg még megpróbálom megkeresni, mielőtt elfelejteném a bélyegzőt, de szerintem itt lesz valahol majd a barlangnál. Úgyhogy így ennyi. És mutatom, azért vannak itt profik is, akik más szemszögből közelítik meg a barlangot, hát konkrétan a barlangászok. Egyébként, ha már itt járunk, a látogatóközpont, megpróbálok ráközelíteni, így is van. Az Aggteleki Nemzeti Parknak a emblémájában szerepel a foltos szalamandra, ez a jelképe a Nemzeti Parknak. Na akkor a barlangbejáróna a sziklafal tövébe. Egyébként itt van mögöttem a kemping és turista szálló, úgy döntöttem, ma se fogom igénybe venni. Ennek egyszerű az oka. Barlangtúrában csak az alapstandard dolgok vannak. Itt az Aggteleki rövid túra, meg a Jósvafői rövid, meg a középtúra Vöröstótól Jósvafőig. Ezeket én már mind láttam, én valami spécit akartam ma, akár Vas Imre barlang, Béke barlang, Esztra Mosoly valami. Ezek jelenleg nem működnek, úgyhogy ma az egyetlen meglátogatni való az a szomszédos szlovákiai Domicai barlang, úgyhogy oda fogok átmenni, ott majd azért remélem el tudják rakni arra a barlang látogatás idejére valóban a motyót, ha nem, akkor meg nem tudom, hogy megoldom. De így viszont meg, hogy csak azt az egyet tudom megcsinálni, így átgyaloglok oda, így viszont nem fogok megszállni, megfizetni este, hanem majd az lesz, hogy visszajövök ide Aggtelekre, délután itt eszek, iszok valami jókat a büfésoron, elmegyek a jó kis esti kocsmámhoz, és akkor visszajövök este ide a jó kis tegnapi sátorhelyemhez, ahonnan 2 lépés a buszmegálló, és akkor reggel onnan tudok Jósvafő irányába menni. Egyébként itt a szállónál lesz valahol a pecsét, mert itt mutatta az útbaigazító tábla. Tehát, hogy itt van a turista szálló, a bejárata, és akkor ott van a falon, ami kell nekem most. Most bepecsételek, és akkor átmegyek szlovák részre, Domicába, és akkor megnézem azt a barlangot, ha már itt más opció nem maradt. Mutatom a ladát. Nem gyenge. Viszont amilyen jó volt bent a településen,
az ellátás. Hát a helyi viszonyokhoz mérten nyilván kisboltokban azért nem akkor áruházték, ami a helyi igényeknek megfelel, de ez nekünk túrázóknak az is jó, csak legyen nyitva. Itt viszont a búsli soron, büfé soron csak ilyen ajándék, meg ilyen gagyi szírszar játékbolt volt nyitva. Egyetlen egy büfé semmi, hogy délelőtt már 10:30 van, jelenleg semmit nem lehet enni, inni, kapni. Itt a Baradla barlangnál, hogy most megyek vissza a turista házhoz, hogy ott legalább próbáljak meg valamihez jutni. Aztán az útirány arra, át Szlovákia, és akkor Domica barlang. Hát remélem ott azért jobb lesz a helyzet, mint itt, de sok éves tapasztalat, hogy Szlovákiában a turizmus és az ehhez kapcsolódó idegenforgalom, szállás, büfé, stb. Szuperlatívuszokkal magasabban áll, mint nálunk ide-haza Magyarországon. Ez van. Na, az étterem része a turistaháznak. Hát az árakról annyira nem vészes, de nem is mondanám túl jónak se. Nem az, amire a turista számít vagy vágyik, de ma már tudjuk Magyarországon, hogy a úgymond turista szállások olyan árfekvésben mozognak, hogy nem igazán a turistáknak találták ki. Hál' Istennek azért még annyira nincsenek elszállva az árak, mint egy Wellness hotelbe, de igazán a turista nem ez, amire vágyik. Úgyhogy, na mindegy, esti sátorhely megint meg lesz ingyen. Este megnézem, hogy a büfésen ott még nyit-e valami, vagy esetleg itt tudok enni babgulyás, az még olyan elfogadható áron van. De az is lehet, hogy veszek valamilyen konzervkaját fönt majd a faluba valami kisboltba. Ezt megeszem ott a kocsmába, azt estére meg lerakódok oda ingyen. Na akkor immáron aktereket elhagyva haladok a szlovák határ felé. Domicai barlang, nincs messze, szerintem fél órát simán átsétálok, és akkor majd mondom, hogy mi van. Amit a turistaház éttermébe tapasztaltam, az még az áraknál is szomorúbb dolog, a munkamorál. Konkrétan ott valami csoport jöhetett, mert két ilyen pincér, egy hölgy meg egy fiatal srác elkezdték ott kirakni az extráigot, meg kipakolni, felkészülni erre, és a fiatal lány volt az is egyébként, mondta a srácnak, hogy szóljon már többieknek is, hogy besegíthetnének, hát meg kéne mozdulni. És hát csak egyedül voltam vendégbent, de azért így kiszűrődött a zaj, tehát mondhatni a vendég füle hallatára játszódtak le ezek az események, és akkor a srác bement, szólt, hogy meg kéne mozdulni, mert hogy a lányka üzente, és akkor ők minden kellemeset visszaüzentek neki a vendég füle hallatára, épp csak nem küldték el a halál faszára. Na, ilyen munkamorál, meg ilyen kollegalitás van, és mikor ezeket tapasztalom minden téren, mikor hazajövök ilyen szabadságokra, pihenni, nyaralni, meg akármi, ilyenkor tudatosodik bennem az, hogy soha az életben nem akarok hazajönni, élni, dolgozni Magyarországon. Már nem is az árak miatt, meg a szarbérek miatt, hanem hogy így állunk egymáshoz ide-haza. A túrás, a fúrás, az egymás köpködése, ez itt most kicsúcsosodott ebbe az egyszerű ilyen éttermi hálózatba is, de az élet minden terén ezt látom. Ez valami egészen döbbenetes és szégyenletes, hogy ide jutottunk, vagy hát nem is, hogy ide jutottunk, hanem hogy inkább úgy mondom, hogy még mindig itt tartunk. Hogy nyugatról a szar beszivárog, de a jó dolgok, hogy odafigyeljünk egymásra, meg így munkatársak, megbecsüljük egymást, kisegítsük egymást, együtt dolgozunk. Ez kurvára nem akar beszivárogni ide Magyarországra. Ez valami egészen szégyenletes.
tudom, valami felhagyott épület, és egyébként ugye a kék túra, ha tegnap, ha szabályosan az újon jöttem volna, itt hozott volna be a Baradla barlanghoz, ez itt a szlovák-magyar határon megy. Én viszont most megyek előre a domicai barlangok felé, már mutatom Szlovensko, Szlovákia, így köszöntenek, és akkor átlépjük a határt. Így most már semmi ellenőrzés nélkül, nyilván Schengen révén legálisan egy szál személyigazolványa, de amúgy nincs itt semmi határellenőrzés, szóval lényegtelen az egész. Mutatom, kétnyelvű tábla, Kecső-Domica, szerintem itt lesz a barlang, meg ilyen központ, hogy egy fél óra átértem, visszafele még könnyebb lesz már. Itt most volt egy kis lejtő, azt nyilván vissza ki kell mászni, de amúgy meg egész ideig fölfele jöttem, úgyhogy majd szépen lefele kell gyalogolni. Nem lesz probléma vele. Nagyon időben vagyok, még dél sincs, fél 12, úgyhogy remélem nyitva lesznek a látványosságok. Ennyi egyelőre. Én mutatom itt Szlovákiában is mindenhol így kitáblázva minden. Ott az most ki van dőlve, de náluk is ilyen a hozzánkhoz hasonló turistajelzések vannak. Ott mutatom a sárga jelzést. Hogy ennyi. Megérkeztem ide. Itt is ilyen viziterközpont van. Megpróbáljuk a szet. Itt láttam ilyen csomagmegőrzőket, úgyhogy úgy néz ki, le tudom rakni valahol már. Van büfé és minden. Itt a kasszánál úgy láttam, hogy csak készpénzzel lehet fizetni, ez most mondjuk gond lehet, de ha elfogadják a forintot, akkor nem. Na mindegy, majd mindjárt megérdeklődöm. Én mutatom ilyen. Szuper jó látogatóközpont van. Mondjuk a WC-k itt vannak, ezek a elzárkos valamik. Még ezt ki kell találni majd, hogy meg kell kérdezni, hogy hol lehet kulcsot szerezni. Hát nem tudom, magyarul beszélnek, itt a határközelben azért varráséd, de ha nem, akkor próbálkozunk az angollal. Akkor itt a bejárat, meg minden. Hát egyébként itt sincs nagyon elkényeztetve az ember, ebben a látogatóközpontban van néhány ilyen ajándékshop, a büfében csak ilyen víz talán még van, de inkább csak ilyen lónyálak, sör semmi, és itt van egy ilyen parkoló, van két ilyen büfé, nagyon szerény kínálattal, na mindegy, ez van, legalább egy sört tudtam menni, hoztam magammal eurót, még maradt a legutóbbi útról, gondoltam jó fog jönni, hátruccanok ide a szlovák részre. Aztán itt a kasszánál ki volt írva, hogy csak készpénzbe lehet fizetni, hát remélem azért elfogadjak a kártyát, vagy ha nem, akkor legalább a magyar pénzt, mert ki voltak írva mindenféle valutáknak az értékei, ugyanis most ugye nincs euró, egy minimális érme maradt nálam, egy ilyen sörre elég, de 12 euró most nincs itt ide befizetni, mert annyiba kerül a barlang belépő. Óránként vannak túrák, negyed órával a túra kezdett előtt lehet jegyet váltani, ezt sikerült is megtenni. Ami furcsa volt, hogy kártyával nem lehet fizetni, viszont mindenféle bankjegyet elfogadnak, úgyhogy átszámolják a napi árfolyamon, úgyhogy így közel 8000 forintot fizettem. Ebben benne van a belépő, amely 12 euró alapul, meg 7 euró, hogyha valaki szeretne fotózni, videózni, nyilván ez nálam opcionális volt, tehát így 19, majdnem 20 euró, ez így átszámolva 8000 forint volt, nem soká indul a túra. Sikerült megoldani a csomagmegőrzést is, ez ingyen volt, lerakták, majd a végén felveszem, úgyhogy ennyi, most már 5 perc van hátra, és akkor délre, a déli időpontra kaptam, és akkor indul a barlanglátogatás Domicán. Na, hát ez volt a Domica barlang, szuper jó volt, irány vissza Aktelek, aki itt jár, ki ne hagyja az akteleki, meg Jósvafői szakasz mellé, ezt mindenképp fűzzétek fel, fantasztikus volt. És mondom, nincs messze, még gyalog is, egy ilyen 25 perc, max. Fél óra a nagyon kényelmeseknek, és nagyjából egy kicsi emelkedő sem, tehát nem kell megszakadni, ide akár átsétálni is. Hát aki meg valamilyen közlekedési eszközzel van, bringa, motor, autó, bármi, azoknak meg egy pikpak,
néhány perc, és akkor ilyen fantasztikus élményben lehet részletek. Na, megyek vissza Aktelekre, ezt nézek valami ebéd után, mára ennyi volt. Na, én már a büfé soron. Volt itt több is, most már itt kinyitogattak. De van, amelyik már nem üzemel. Úgyhogy úgy látszik, már séri meg lassan, na mindegy. Én most el leszek egy darabig. Én megkérdezem, meddig van nyitva. Azt még lehet, hogyha befér, akkor lehet a vacsorát is itt költöm el. Egész jó kaják vannak. Úgyhogy most így erősen gondolkodóba estem a girosztál, a babgulyás vagy a pacalpölykört közt. Mutatom a mai menüt. Sült krumpli, pacal, kenyér is hozzá, savanyú, só, erős paprika, úgyhogy hajrá, toljuk be fel az arcba, ott van rá a sör. Hát mi kell lenni jobb? 2:30 azért összeröffentünk itt egy páran ebben a büfébe. Nem csak magyarok, hanem ilyen lengyel, meg mindenféle nemzetiségű turisták, szlovákok, de hallottam itt német beszédet is minden. Hogy ez nagyon szuper ez a büfé egyébként, úgyhogy örülök, hogy erre eltaláltam. Első osztály, ez a pacal, sült krumplival, savanyúval, amit itt kaptam. Ezzel estig kihúzom. Na ennyi. Na, következő, egyben idén utolsó túranap, majd mondom a részleteket, próbálom befogni. Itt van fent a tengerszemszálló, ugye ott mellette érkezik le a túrútvonal. Úgy látszik itt Jósvafőn, itt vagyok Jósvafőn, úgy látszik itt van 2 túrabélyegző is. Egyiket jelzi fenn, valószínűleg a tetőn egész fönt a nyereg, mielőtt lejön a kék ide. De van egy itt a barlangnál is. Itt ahol a kassa, már először megértem, hogy nincs itt, hogy be lesz adva, de nem, aztán megtaláltam, kiütött a szemem majdnem, még keresgéltem, ott van a falon. Itt is van egy kék túra bélyegző, itt bepecsételek. Aztán lemegyek Jósvafőre, ma ide érkeztem, ugyanis az történt, hogy ott Akteleken valamelyik nap meg kellett szakítanom, és volt megint egy kis pihenőnap. Ebből következik, hogy idén nem lesz befejezve a túra, sőt ez lesz az utolsó túranap, de majd mondom részleteket. Ahogy odaértem, meg másnap volt a pihenő, meg ilyen barlanglátogatós nap, ugye a Domicai barlang. Éjszaka megint megjött az eső, már este, épp csak hogy lebírtam sátrazni. Egész éjjel esett, most be nem áztam, de reggel egyszerűen nem bírtam az eső miatt elcuccolni időben, meg elindulni. Ezt a kis szakaszt le akartam buszozni, mert innen is még elég sok Búdva-Szilas, és ott meg el kellett, hogy csípjem a vonatot. Hát el kellett volna, el tudtam volna indulni, de az eső véget nem, úgyhogy megszakítottam megint a túrát, és most megint felbuszoztam, meg vonatoztam ide. Hát itt reggel még kihalt minden, zene se szól. 7 óra múlt, úgyhogy, de mindegy, azért fel kellett jönnöm ide, a településről, ott tett le a busz, 20 perc alatt föl lehet érni, tehát nem egy nagy. Azt hiszem, itt benyomom a bélyegzőt, és akkor megindulok lefele, majd megmutatom Jósvafőt, és akkor ma így könnyített cuccal, egy olyan 25-6 kilométer van rá, 9 órám, ezt kell bezúzni, hogy elérjem a vonatot Búdva-Szilason. Úgyhogy nem is húzom az időt sokáig, itt bélyegzek, aztán megindulok le a településre. Ami most meglepetés számba ment számomra, nem tudom, ez régen is így volt-e, vagy nem, de hogy ide a kék le se jön, tehát ott fönt elmegy a szálló fölött van a hegyoldalon, ami azért is furcsa, mert hát itt azért mégis itt a szálloda, a barlangbejárat, persze azért tettek le ide is egy kék túrabélyegzőt, most megyek lefelé itt a lépcsőn. És itt lefele ezen a szép völgyön lehet bemenni Jósvafőre, és ott van egy ilyen nagyon szép kis tengerszem, egy kis tavacska, meg ilyen nagyon jó kis látnivaló. Szerintem lehet, hogy jobb lett volna a kéket itt elhozni. Na mindegy, én ezen megyek le Jósvafőig, és utána is alternatív útvonal lesz majd, ezt mondom később. Úgyhogy itt majd megmutatom ezeket az érdekességeket. Mutatom itt a lejárat, sárga jelzés, meg van egy ilyen tanösvény is. Akteleki Nemzeti Park jelkép, a szalamandra van, és itt belőle bőven. Legalábbis ott az láttam az úton kiírva, hogy itt az autósoknak a táblával, hogy vigyázat, ilyen szalamandra vonulás, itt ilyen infós tábla ebedli. És akkor elindulok itt lefelé, tehát a sárga jelzésen fogok lényegében beérkezni Jósvafőre. A jó kis ösvényen megy lefelé az út. Itt van egy ilyen kis játszó tér, pihenő,
padok, esőház, szalonna, sütőhely, ilyesmi. Szuper jó. Időközben kiderült, hogy ez a tanúsvény, a Baradla tanúsvény. Nos, hát hogy miért lett utolsó túra ebből, mert egyszerűen nem fért bele ebbe a nyárba, amit szántam rá Szabit. Nagyon feszített tempóval fért volna bele, de egyrészt a kondíció se volt meg hozzá. Voltak szakaszok, amiket tovább tartott bejárni, mint gondoltam, és akkor utána meg voltak ilyen félnapos, ilyen kieső valamik, amiket meg kell csinálni. Aztán volt eső, egyszer be is áztam, akkor megint haza kellett menni. Plusz tettem még bele pihenőket, mert mondom, nem voltam olyan jó formában. Úgyhogy ebből kifolyólag, így a idén, 2023-ra a második ilyen kéktúrás évre, hát ide is sikerült eljutni, mert remélem azért Bódvacilosig eljutok. Már mondanak esőt, de ezt már valahogy csak megeszem ezt a mai szakaszt. És akkor hát a Cserehát meg a Zemplén marad jövőre, ez egy ilyen 8 nap, remélem jövőre tudok jönni, és akkor be tudom fejezni, meg tudom mutatni. Úgyhogy így alakult idén, de lesz még másfajta túra, máshol, de az idei magyarországi szakaszban, meg szabadságkeretben ennyi fért bele. Ha tudtam volna csinálni azokat a távokat, amiket elterveztem, előlétileg meg nem jött volna közbe ez a sok apróság, akkor másképp alakult volna, de hát az igazság, hogy ez az északi részen, ez a Cserhát-Mátra bükk azért úgy eléggé kivette belőlem a szuflát, meg hát nem csak belőlem, hanem másokból is, hogy láttam. Úgyhogy, na, mutatom itt közben, hogy jövök lefele, ott van valami, ott is valami barlang jellegű, van kijárat, de gondolom ez inkább csak ilyen kutatóknak, vagy valami. Meg itt is lesz majd egy ilyen, ha jól emlékszem, egy ilyen barlangi patak, hogy itt jön ki. Itt van valamilyen kis házikó, mindjárt megnézzük mi az. És farakás, festői látkép, hogy jól indul a mai szakasz. És akkor még előjáróban akkor gyorsan említettem, hogy ma is lesz egy kis alternatív útvonal, hogy itt Jósvafőtől egy darabig nem a kéket fogom követni, hanem a piros jelzést a Szelce-völgyön. Ezzel nem nyerek semmit időben, meg kilométerben se, nem az a cél. Egyszerűen, mikor először jártam arra, úgy megtetszett ez a Szelce-völgy, hogy automatikusan a piros jelzésen arra vettem az irányt. Később persze a piros találkozik a kékkel, együtt fog menni, aztán utána majd szétválnak, mikor megyek majd Dereng felé, de itt ezt a pirosat fogom választani, ezt a Szelce-völgyet mindenképp szeretném megmutatni, meg olyan hangulatos, hogy én inkább úgy döntöttem, hogy idén is azon csinálom meg ezt a szakaszt, ezt a kis házat. Itt mindenféle ilyen csatornák vannak csinálva. Lehet, hogy valami zsilipszerűt látok ott, lehet, hogy régen valamilyen malomszerű, vagy ilyesmi volt, de mindenhol vannak ilyen elvezető árkok, ott is lent több is, és akkor ott lesz a barlang, mindjárt közeledül megmutatom, ahonnan jön kifelé a karsztvíz. És itt is a kis háznál is pihenőpad, minden. Én majd most bent egy kicsit már eszegettem útközben, így állva a buszmegállóba, a Jósvafő vasútállomás, meg buszmegálló egybe. Voltak padok, de olyan szemétdomb volt körülött, hogy nem kívántam ott reggelizni. Ezt már Jósvafőn megejtem, és akkor ma már csak egyszer állok, meg esetleg úgy közben. Mutatom, itt zubog le. Ez a jó kis víz. Kristálytiszta és biztos jó hideg, és megy bele ebbe a tengerszem tóba. Mindjárt mutatom, de előbb megnézzük ott a kifolyást, ezt a rácsos részt. Hangulatos, ahogy ebbe a mohás részbe így csobog lefelé. Szuper jól néz ki. Igazából ez nem is ott a kaputól szivárog a nagyja, hanem innen így a kövek alól. És itt olyan csendesnek látszik, mintha épp csak csordogálna bele, de itt meg folyamatosan zúg lefele vízé. Nem tudom, honnan ennyi. De jó. Ez pedig ez a barlangbejáró. Valami Baradla, nem bírom elolvasni, megpróbálok ráközelíteni. Nem lehet leolvasni a moháktól. De azt gondolom, ez is valamilyen felfedező ág, nyilván barlangászoknak, nem a köznek. Itt ilyen kis terasz képződik ebből a vízből. És akkor, ahogy fut le ez a patak, ez meg így ezzel együtt egy ilyen párhuzamosan van egy másik.
mindjárt szép formációk vannak, majd mutatom. Na, így néz ki, hogy a köveken csorog a víz, van rajta moha, meg mindenféle ilyen lerakódások, közben a víz is munkálja ezeket. Ez jól néz ki. Úgyhogy azért nem is értem, miért nem itt jön le a kék, de mindegy, én ezt úgy gondoltam, hogy erre teszem meg ezt a szakasz Jósvafőig, pont ezért a látványosságok véget. Mindjárt jön a tó, mutatom azt is. Mind a két ilyen, ez a kis pacsak vagy csobogó ezt a tengerszemet táplálja, aminek ilyen zöldes-kékes színű a vize, ez úgy tudom, ilyen algák miatt van itt, hogy el van algásodva. Szép. Ott meg egész ilyen békalencsés lesz majd, mindjárt remélem közelebbről lesz valami rálátás arra a részre is. Nagyon szép. Hát ez kár, hogy itt bele van dőlve az a fa, de egy hangulatos ösvény. És akkor íme. Hát aki ezt a szakaszt itt csinálja, mindenkinek csak ajánlani tudom, hogy ott hagyja el arra a rövid időre a kéket, és így, ha be az irányba csinálja, mint én, akkor így jöjjön be Jósvafőre, ezen a szakaszon, vagy Jósvafőnél is jöjjünk be a településre, nézzük meg, és akkor jöjjünk ki ezen a sárga jelzésen ide a barlangig, aztán onnan már pikpak vissza lehet csatlakozni a kék jelzésre. Ez sokkal szebb szerintem, mint ott fent az elkerülő szakasz. Van valami épület, nem tudom mit szolgál, van egy ilyen kis vízesőske. Jó, egy ilyen transformátor valaminél lekanyarodunk, és akkor itt vezet a sárga tovább, itt is van valamilyen vízmű építmény, és követjük a patakot egészen be Jósvafőig. Sárga kihúzott így a műútra, ami bevezet a központba. Itt most egy picit letértem róla, egy másik utcácskán fogok megérkezni. Helyi különítmény üdvözöl! Hoho, annak vagy négyen, öten. Mutatom a patakot. Majd arra lesz a templom, most akarják a fák, de azt nyilván megkukkantjuk. Jó kis falusi idyll. Mondjuk ez a romház nem hiányzik innen, de mindegy, ez van. Na itt tovább a patak mentén, és van olyan kis esőbe álló pihenő. Nagyon szép. Egy igazi falusi életkép. Van valahol valami tájház, gondolom az ilyenkor nem lesz nyitva, de hát más nem így kívülről megmutatom meg, azért itt mindjárt itt a templom. Így van ez a tájház. És nem is érdemes nagyon feljebb menni, mert ezt a rondoszlopot kivesszük belőle. És akkor így ott van Jósvafő temploma. Tájház megtekinthető péntektől vasárnapig, tehát úgy látszik, csak hétvégére van kiegyezve a dolog, 11-től 16 óráig. Hát lehet, hogy a portára be lehetne menni, de most így hivatlanul nem, de megmutatom azért így ezt a jó kis szőlőlugasos teraszt. Ennyi. Most bemegyek ide, ahol leszálltam a buszról, a buszmegállóba. Ott láttam egy vegyesboltot is, kiskocsmát is, ott megejtjük a reggelit. Ezt nekivágok akkor a mai szakasznak, a piros jelzésen egyelőre, Szelce pusztán át, a Szelce völgyön át. Remélem olyan szép még, mint régen, és akkor lesz mit mutatni. Na, itt a hídról mutatom a patakot, mellette nyírfák, padok, ott mindenféle szárnyasok. Nagyon helyes kis település. És akkor itt lesz a vegyesbolt, meg szembe a kocsmakombó. Még van valami emlékmű, azt még megkukkantom. És akkor itt mutatja kifelé a piros. Talán azt hiszem az lesz a kifele vezető út, de majd mindjárt megnézem, azért biztos, ami biztos. Igen, a ilyen régi jelzések mutatják is, hogy Szelce puszta 6,8 km. Erre van még egy másik tanösvényes, ez a Tohonya Kurisz lántanösvény. Mindjárt megnézem, itt van-e róla valami info. És akkor ezen a szép kis utcán, így a patak mentén, szárnyasok közt szárnyalok majd kifelé Jósvafőről. Na, mutatom. Ó, itt még van egy ivókút is. Rögtön, hogy lefordultam a
kocsma után, hiszen nagyon szép nyírfás soron. Most már akkor kifelé, Jósvafőről pihenő, mögötte a patak, a szép kis házak. És akkor megindul a mai nap érdemi szakasza. Hát a megérkezés után föl kellett menni a tengerszemszállóhoz, meg a barlanghoz a Pecsétér, meg vissza lejönni, ott megmutattam ugye azt a tengerszemtól környékét, meg azokat a jó kis vízfolyásokat, és akkor most megindulok a Piroson, Szercevölgy irányába, és nagyon szép így az egész település, hogy így kifele jövök. Nagyon szép rendben levő kis porták. Az idő jó, napos, igaz esőt délutánra mondtak csak, tehát eddig stimmel, remélem abba viszont tévedtek, és nem lesz délután eső. Ellennék valahogy nélkülem ezen a túrán. És akkor itt a patakot követve az utolsó házaknál így elmegy a piros jobbra. Egyébként ott az oszlopon, ott látszik, hogy ott megy a kék, tehát itt jött volna le a településre, és arra megy tovább. Ezt majd később keresztezzük, és később meg ugye még később rácsatlakozok, de most egyelőre Szerce puszta. Itt lesz gondolom némi emelkedő, de utána majd jobban lehet haladni a Szercevölgybe. Nagyon szép, jó, hosszú, lapos szakasz. Fogynak majd a kilométerek is mára, mert azért szeretnék időbe beérni Burgoszilasra, hogy elcsípjem a vonatot. Nem az utolsót, csak az utolsó előttit, mert az utolsónál már nincs is vonat, csak busz be. Sajúvöcségi is onnan haza, de az rizikós az átszállás, hogy a busz beér időbe, vagy nem. Szóval van ilyen 9 órám erre a 25-6 kilométerre. Úgyhogy, de megkajáztam meg minden, úgyhogy ez ma kis cuccal egész vállalhatónak tűnik. Na, volt a településről kifelé némi kaptató, de nem vészes. Lassan kezdem elérni a Szercevölgyet, és majd itt keresztezem a kéket. Én továbbra is maradok a piroson, később megint találkoznak, és akkor ott együtt megyek a kettőn majd, és utána már csak a kéken, de most ez a piros, ilyesmi táj lesz végig. Ez szerintem ennél még jobb is. Hogy kiérünk ott végig egy szép nagy völgy, ilyen füves területekkel, legalábbis ez volt legutóbb. Nem tudom mennyire legeltetik, kaszálják, hogy valami, hogy mennyire lesz tiszta, vagy gazos, de meglátjuk, hogy szerintem szép lesz. Na, itt egy pirosi a Cölöpön, ott pedig következik a útelágazás, a találkozópont, és akkor itt keresztbe megy át a kék, de én mondom, maradok itt a völgybe egyenesen, és ilyen lesz a táj végig. Egy kis visszatekintést is adok, mert szép ez az Aggteleki-kasz. Nem az a nagyon hegyes vagy dimbes dombos, de mégis van valami így benne. Nekem ez a gömörtornai kasz nyilván, mint innen származónak, amúgy is különleges, akárcsak a bükk, de hát azért, na szép, nézzük meg ezt a mindenféle színekbe pompázó rétet. Ez gyönyörű így nyáron, meg télen is biztos behavazva, mikor ilyen havasabb telek vannak, és akkor az irány az egyenes. Véges végig, ott még bekanyarodik a hegyek közé, és hát itt fogynak azért a kilométerek is. Egyébként itt a kék elfordul jobbra, az talán bevisz ilyen erdősebb részekbe, hűvösebb, de lehet, hogy több olyan dimbes, dombos, meg több szinteket lehet szedni. Úgyhogy mindenki döntse el, hogy a napon asszalódik, vagy bemegy a hűvösbe, de esetleg bevállal plusz szinteket. Én most a napos időt nem bánom, de így a völgy szépségéért én maradok itt a piroson. Kuriszlán, ez a hely megnevezése. Akkor itt vannak az útbaigazító táblák. Dereng 11,3 km, az az első elérni való pont.
Szelcepusztot van valami vendéglátó egység, vagy valami turistaház is talán. Lehet, hogy csak így csoportoknak, nem tudom. Ez ilyen 6,6 kilométerre írja, majd megmutatom azt is. Na, akkor irány Szelcepuszta. Egy kicsit most így magasabb a fű meg minden, de ettől jól néz ki továbbra is. Akkor legutóbb voltam akkor, de lehet, hogy egy más szakába az évnek, lehet nem nyáron, már nem emlékszek, és akkor tavasszal vagy ősszel nyilván másabb. Nem tudom, kaszálják-e, vagy valami, vagy legeltetik-e, de attól függetlenül nem ilyen dzsindzsás zsombolyos, hanem nagyon szép ilyen kis rét, kis bokrokkal minden. Annyi, aki ezt a szakaszt választja, nem már tud figyelni a lábunk elé néha, mert legutóbb, mikor itt jártam, azért voltak ilyen viperák, meg ilyesmik. Itt van azért, még most is belőlük. Nem olyan nagy populáció nyilván, de azért, ha nem muszáj, ne lépjünk rájuk. Hogy legutóbb pont az volt, hogy így mentem, és egyszer csak valaminek a sziluettjét láttam, és a bakancsomon siklott keresztül, ahogy léptem. Hogy érdekes momentum volt. Jár azért nem át oda figyelni. De ím a Szelcevölgy. Na, így haladok az irány továbbra is. Szelcepuszta, majd dereng. Ez a napi első húzósabb etap. A derengre elérek, ott már felén túl leszek, és akkor onnan majd meglátom, hogy állok időbe. De így az a napos része most fogynak a kilométerek. Sajnos ez egy olyan szakasz, hogy hosszú, így Jósvafőtől, vagy hát pláne aki meg Aktelektől kezd neki. Nincs település, föl kell pakolni mindennel, élelem, ital, és ha nincs szállás, vagyis valaki meg akarja szakítani, mint én, hogy haza akar utazni, akkor azért figyelembe kell venni a menetrendeket is, és hát az így hosszú szakaszt, akkor időre kell csinálni. Így mindig elgondolkodtam, hogy sikerül-e, meg mi lesz, ha jön egy rossz idő, vagy egy vihar, amit ma jeleztek, ugye, hogy azért ez így átgondolandó, de hát remélem nem lesz semmi gubanc. Van egyébként Búzba színoson szállás, de hát nem muszáj, minek venném igénybe. Úgyhogy igyekszem elcsípni a vonatot. Mondom ezeket, miközben mutatom itt a Szelcevölgyet. Nagyon szép. Na, közben egy kicsit ilyen erdősebbre váltott. És itt megjelent az elmúlt napok esőzésének eredménye is, a sár. De azért nagyjából ki tudom kerülgetni. Nem olyan vészes a dolog. De úgy látom, már vége is ennek a füsi erdős résznek. Mondjuk pedig ez nem volt rossz. És úgy tűnik, mintha megint mennék ki a napra. Na mindegy. Most egyelőre fogyasztom a kilométereket, ez a lényeg. Megizzadok a nagy melegbe, így is van, jövünk ki a napfényre. Továbbra is Szelcepuszta felé. Na, onnan jövök. És egy kis körbepillantás itt a virágos réten. Ez már talán olyan füvesebb, meg minden lesz. Van hátul valamilyen ordatető is. Erre emlékeztem is még. Hogy jó hosszú ez a völgy, tök jó pár kilométeres. Hát Jósvafőtől ugye Szelcepuszta, ennek a vége, ami 6,6 kilométer. Hogy nyáron, ebben a melegben, mint most is, lehet azért itt aszalódni, hogy aki ezt annyira nem bírja, az akkor menjen a kéken. Engem most a meleg nem zavar, főleg az elmúlt esős egy-két napok után. Ma teljesen jól esik itt aszalódni. Lemállna égek, mert most már hetek alatt azért meg lett az alapszínem. De fantasztikus ez a völgy. Itt azért oldalt a bálákból látszik, meg itt a lenyét részből, hogy azért művelik, kaszálják, hát viszik a szénát takarmányozásra innen. Úgyhogy ez így ki van használva. De hát most itt lesz az a nagy kanyar, amit a térkép jelöl.
akkor utána még mindig van jócskán. Mindjárt lesz egy tábla is. Meglátjuk, mit mutat, mennyire van innen. És akkor kinyílt a tálkép. Ott lesz az útbeigazítás. Véges végig a völgy. Ott is szépen lenyírva, bálázva. Úgyhogy ezt mondtam, hogy ez a szakasz, ez nagyon szép. Most kezd igazán kialakulni a látkép a Szárce-völgybe. Csak ajánlani tudom ezt az alternatívát. Nagy utolsó látkép, utolsó méterek itt a völgybe, legalábbis ezen a réten. Itt most már hozzácsatlakozunk mindjárt a kékhez, ott a fenyők tövébe. És akkor ott is egy ilyen útszerű, ha jól emlékszem, legalábbis amilyen erdészeti úton nem sokára elérem a Szerce-pusztát. De elvileg van valamilyen erdészház vagy pihenőház, meglátjuk. Ott egy ilyen kis pihenő, és akkor megyek tovább majd Dereng felé, a következő bélyegzőpont felé. Imhol, csatlakozás, Szerce-puszta fél kilométer. Itt a kék a sárgával együtt érkezik, és akkor így most már innentől mind a három kék, sárga, piros együtt megy. Sárga Színpetribe, a kék, ugye, hát a kékünk Jósvafő, de én nem azt használtam. Egyébként jó, mert már 8,4, ez egy régi táblát, nem tudom mennyire pontos, de azt jelenti, hogy a Derengig a fele megvan, legalábbis itt a házuk biztosan meg lesz, ami jó jel kilométer, meg idő szempontjából a mai napra. Itt némi pihenő után lenyomom azt a szakaszt, és akkor a nagyján túl vagyok. Persze azért, ha lehet haladok, inkább beérek hamarabb, az se baj, mert nem lehet tudni, hogy igaza lesz az időjósoknak. Hát délután azért mondtak esőket. Hát ha jön is, akkor már csak az utolsó 1-2 kilométerre belefér, de nem akarnám a fél napot abba tolni. Na, mindjárt érkezés lesz a pusztához. Szó és Zsivajfogad. Valami gyerektábor itt ki is van írva. Ott látok egy ilyen jurtaszerű sátrat. Meg itt ilyen megterített asztalok, trambulin, minden. Úgy látszik. Akkor mégis van itt ilyen szállás, meg ilyen gyerektáboroztatás. Így van, hogy vannak. Na megnézzük, hogy miről szól ez, de úgy néz ki, hogy ilyen tábor. Hát nem zavarom őket, majd leülök valami padra, de azért megnézem ezt a erdészházat, vagy turistaházat, hogy mi az. Na, egy kicsit odébb a tábortól, itt egy fatövébe, a fűbe leheveredtem, teljesen jó. Ott mentem befelé, akkor nem is vettem még semmit, csak kezembe volt a kamera, ott lóbált. Ami mentem be, már oda jöttek, hogy ne kamerázzak már a gyerekcsoport. Hát, és nem értem, hogy miért ez a paranoia. Ez már több helyen volt ilyen, hogy ne filmezzem, hogy ne. Hát a gyerekcsoportról nyílt, egyébként Pesti Brigád. Ezt megtudtam, hogy valami erdészház elvileg, de van, aki bérli, és akkor attól lehet kibérelni, tehát ez ilyen, tudjuk, hogy megy. Na, most az meg annyi, hogy gyerekcsoport, hát ezek erősen ilyen középiskolásoknak tűntek már, vagy legalábbis középiskola plusz ilyen felső átsuli max, tehát ilyen 13-tól 16-7 éves gyerekekig úgymond. Hát nem tudom, hogy ezen mi olyan nagy szuper titkos, hogy ne legyenek már rajta a filmen esetleg, ha véletlenül rákerülnének, de mondom, nem is volt szándékomban, csak az épületet akartam megmutatni. Na mindegy, megkértek, én ennek eleget tettem, sőt, hogy nehogyan az érzékeny lelkük valami sérülés szenvedjen, még ide el is jöttem onnan a fához, onnan jó messzire, hogy nehogy megrontsam őket azzal, hogy netán ott a jelenlétükbe sörözök. Ennyi, komolyan eszem megáll. Na mindegy, ez van, ilyen világban, ilyen paranoia van mindenhol. Szóval nem értem, na mindegy. De nekem mindegy, hol pihenek, úgyhogy ezen nem múlik. Úgyhogy innen megyek majd tovább Dereng felé, egy kis sörszünet után. És akkor
azzal úgy már túl leszek a jó felén. Egyébként kezd jó meleg lenni délelőtt 10 óra tájt már, és azért is ültem meg egy kicsit egy innivalóra, itt a Hüsibe, távol a csoporttól, úgyhogy ennyi. Majd mindjárt folytatom, aztán mutatom a továbbiakat Derenkig, és itt már a kéken fogok tovább menni. Egyébként csak mutatom térképen, itt egy picit már le van maradva a vég, az egy másik lapomban, de itt van valahol így Jósvafő, és akkor így a kék kijön így fölfele, és akkor a piros meg erre. Itt keresztezik egymást, ez az, amit mutattam előbb, és lényegében az, hogy én itt végigjöttem ezen a Szelce-völgyön, itt vagyunk pusztán, Szelce-pusztán, a kék meg elmegy itt az erdős részen, és akkor sárgával együtt, ahogy mutattam előbb, ott becsatlakozott, és ugyanígy itt vagyunk Szelce-pusztán, tehát igazából a kék helyett egy ilyen alternatív piros útvonalat választottam a Szelce-völgyön, ami nekem nagyon tetszik, úgyhogy ezt idén is így nyomtam le, tápa minden ugyanannyi, kinek hogy, ízlés szerint, de én ezt nem tudom ajánlani, úgyhogy jelenleg itt pihenek, Szelce-puszta, innen egy ilyen jó óra lesz a következő lapomban. Mutatom. Derenk községe, és akkor onnan majd még így fölmegyünk a Szabópallagig, meg le Bódvasszilasig. Így ez a második szakasza az Aggteleki karsznak. Nyilván persze annak függvényében, hogy ezt ki milyen távokra osztja fel, de mivel itt nincsenek azért akkora szintek, mint mondjuk a Mátrába vagy a Bükkbe, ezt az ilyen maga a nyers, tehát ezt a Putnok Aggtelek szakaszt, meg a Jósvafő Bódvassilast, ezt én egy napba be lehet húzni, és akkor a harmadik napra meg rá lehet illeszteni azt a közbülső nap, ilyen pihenőnapnak, barlanglátogatások, ilyesmi, ugye a Domicai, meg ott az Aggteleki, plusz át lehet sétálni, akkor Aggtelekről Jósvafőbe, aki úgy gondolja, hogy azt is meg akarja csinálni gyalog, vagy meg lehet tenni barlangtúra keretében, van akinek sikerül ilyen hosszú barlangtúrára benevezni, úgyhogy így 2 nap, meg plusz egy ilyen barlangnéző, meg településnéző, meg ilyen relaxálós napban, ilyen 3 napban végül is, de ebből 2 nap a menet, a középső meg egy ilyen élménynap, így le lehet tudni az Aggteleki karsztot, én is így csináltam, csak nekem volt közben egy hazaút, meg visszaút ugye az eső véget, de tehát ez volt, hogy Putnoktól Aggtelekig lezúztam azt a 30 kilométert, meg ma Jósvafőtől Bódvasszilasig ezt a 26 hét vagy mennyit, hogy hosszú, így távra hosszú, de szint meg nem annyi van, úgyhogy ezt meg lehet csinálni. Ez a mai egy kicsit annyival bonyolultabb, hogy többi innivalót kell, meg ennivalót pakolni, mert az út közben nincs semmi település. Tehát Jósvafőtől Bódvasszilasig csak a préri van, az erdő, meg a mezők, tehát ide egész napra föl kell pakolni élelmet. Amikor most reggel már megkajázunk ott Jósvafőn, vagy aki az ellenkező irányba csinálja Bódvasszilason, akkor max. 1 plusz étkezésre valót kell cipelni, hogy itt valahol félúton, akár itt vagy Derenken kajálni egyet az ember, de visz valami csokikat, almákat, azt út közben is el lehet eszegetni, szóval inkább az innivaló, a víz, amire egy ilyen hosszú szakaszra fel kell pakolni. Ugye volt már ilyen, a Bélapátfalva bánkút, az is 20 km a nagy semmi, már úgy, hogy szép, meg minden, csak nincs semmilyen infrastruktúra, település, Bükkfensík végig. Akkor ott volt nemrég a Mátraháza, és Kékestető sírok szakasz, bármelyik irányba, mondom, akár a Bélapátfalva bánkút is, bármelyik irányba. Szóval vannak ilyen hosszú napok a kék túrán, mikor nincs infrastruktúra település, és úgy kell az egész napi túrát, ezt a 20-25 kilométert letolni, hogy föl kell pakolni az egész napra való ennivalót. Ez nyilván hozza plusz súlyokat a zsákba, és ha még kemény a terep, mint ugye ott a Mátrában, meg a Bükkbe, akkor azért ezt nem árt belekalkulálni. Úgyhogy ennyit ilyen kis elmélkedés itt a távolságokról, meg szintekről. Még egyszer. És akkor még egy kicsi sziaszta, aztán indulás van Derenkre, ami egy ilyen emlékmű falu, meg ilyen fölhagyott falu, meg ott kitelepítettek embereket, meg minden, azoknak lesz ott így emléke. Ezt fogom majd megmutatni nem soká. Na még ennek a gyerektábornak
az intermedzójára hozzátéve, amikor régebben csináltam a kéket szintén, akkor este beestem ott egy ilyen kulcsos ház jellegű valaminek a kertjéhez, és ott volt is egy ilyen gyerektábor csapat. Voltak velük ilyen tínédzser felügyelők, ugye már ilyen nagyobb, ilyen középiskolás vagy olyan felsőbb csoportos lányok, fiúk. És mondták, nyugodtan ott sátraznak náluk, töltsem ott az estét, meg segítsek már nekik ilyen állomás vezetőnek, hogy ilyen akadályversenyben a gyerekeknek, meg minden. Tehát így is hozzá lehet állni, meg úgy is, hogy ilyen kamaszkorú ilyen tábornál, jaj, ne filmezzél már, aztán jó, ültem itt egy kicsit a fatövébe, és a magyar nyelv válogatott erősebb kiszólásaiból, a kurva anyázástól a faszom a szádba, itt minden elhangzott. És akkor ezeket kell óvni, hogy ugyan már lenne filmez, mi történhet abból. Szóval ennyi, egy agyrém, ami folyik így a világba, hogy ezek az ilyen pubertás, meg serdülő, meg kamaszkorukat élő srácok, fiúk, lányok, nincs ezzel baj. Ők már ide azért jönnek, hogy meglegyenek a ifjúkori szerelmek, elmennek csókolózni a bokorba, káromkodnak, befögnek, kökkönnek, nincs ezzel baj, csak ne tegyünk már úgy, mintha ilyen 6-8 éves gyerekek legyenek, és jaj, ne filmezd már ezt a tábort, mert egy gyerektábor. Hát ez milyen gyerekek? Hát úgy beszélnek, mint a kocsis. Hát ha most ilyenek gyerekkorukban, akkor milyenek lesznek felnőtt korukban, nem? Szóval, na erről ennyit, egy kis szociológiai tanulmány gyerektábor margójára. Na közben mutatja Szelce puszta, itt vagyunk, Dereng 4,7 km, 1 óra 20 perc, és egyelőre többi csak ilyen részadatok, még Bodva szilas nincs rajta, hogy az mennyi lesz majd, de mindegy. Na, elindulok ezen. Próbálom kiheverni a gyerektábor okozta sokkot, mert ma, ahol ilyen szekeres, meg gazdálkodó falusiak voltak, ilyen másnaposan tegnapi szénahordásból, meg bebaszásból épp kiózanodóba reggel a kocsmába, ők nem beszéltek ilyen randán, mint itt a gyerektábor. Hát ezen azért el lehetne gondolkodni, hogy nem inkább maga a táborba kellene ezeknek a lánykáknak is úgynevezett ilyen kísérők, meg animátor, meg mit tudom én, minek hívják őket, hogy egy kis kultúrát vigyünk bele. Nem inkább ezzel kéne foglalkozni először, hogy ott a táboron belül megcsinálják a rendet, nem az, hogy ide vetődik valaki egy túrázózt. Ne filmezd már őket. Közben meg kilóg a kapanyél a szájukból. Na viszont, hogy valami jó élmény is legyen mára, jött szembe egy túratárs, ő ellenkező irányba járja, szerint a Zádorfalváig szeretne jutni, ez azért kemény, mert én ma ezt a Jósvafő Bodva-Szilas szakaszt csinálom, ő onnan indult vissza, és hát azért még ugye Jósvafőtől még Achtelek, meg Zádor, meg hát azért megbíztattam, hogy ott lesz ilyen kemény, sáros, dzsindzsás, bogaras, legyes, minden dögevős szakasz, úgyhogy aztán mondta, hogy ő a sátrat azt nem hozott, bivakolha tud, vagy ha van szállás. Most valami magas lesen aludt itt, azt mondta, hát igen, az még egy opció, de nem tudom, hogy errefele mi lesz, esetleg ha nem bírja Jósvafő, vagy Zádorfalváig. Ott az Achtelek Zádorfalva szakaszon nincs is sehova, ahova le lehetne matracozni meg minden, mert megesznek a dögök. Úgyhogy hát remélem valami jó helyet azért talál a kollega éjszakára. Úgyhogy, na az első ilyen mai túratárs, akivel összefutottam. Ma nem is számítottam sokra ezen a szakaszon, meg főleg így, hogy ilyen hétköznapban. Úgyhogy ezt inkább ilyen hosszú hétvégébe szokták megcsinálni, ezt a Putnok, Achtelek, Jósvafő, Bodva-Szilas plusz ezt az achteleki valamit, mert ez ilyen 3 napban, ahogy mondtam, pont jó belefér. Na, Dereng 4,5 km, 1 óra 20 perc, hát jövök, nem tudom egy ideje, ott is annyi volt, 1 óra 20 perc, szóval ennyit a tábláknak a hitelességéről, hogy fogynak a méterek, de az idő meg szerintük nem. Na mindegy.
csapassuk neki. Nem sokára ilyen jó kis erdei út, volt egy ilyen visszafordító kanyar, mutatom onnan fentről jött, itt visszafordultunk, itt most megyünk lefelé, megyünk Zsírnyelezett Puskapál-forráshoz. Ezen az egész kellemes, meg könnyen járható úton. Úgyhogy ez van, az útirány dereng. Na, továbbra is nagyszerű kis erdei út. Kellemes, hűvös, itt most van valami kis pihenőház is így jobb kézre. Egy esőház paddal. Itt meg is lehet állni. Van valami víz. Csomóg valami. Szerintem ez még nem a forrás, de már nem lehet messze. De itt a földből bugyog fel az is. Ez meg jön valahonnan. Na, milyen jó kis ilyen erdei pihenőt rittyentettek ide. Na, ez viszont már maga a forrás lesz, itt a kifolyó, ez lesz ez a Puskapál forrás. Úgyhogy itt lehet venni vizet. Szuper jó, és jó bővízű. Szalonnos sütőhely is van, meg minden. Ez jó kis hely. Na, itt egy hídon való átkelésnél. Jó kis patak. Kicsit most itt sáros, de igazából ezt az okozza, hogy folyik végig lefele valami patakocska ezen az úton, itt utat vágott magának. Az irány továbbra is ez a szekérút, amin most már utat vágott a patak. Dereng még egy óra. Újabb útbaigazítás, arra is van nagyon szép kis erdei út. Hangulatos ez a szakasz. És most nekem lejt is. Úgyhogy de lesz még szerintem azért kapaszkodó, mert a napi összre elég jó összeg kijött. És azt tudom, hogy a végén Bódva-Szilasról ereszkedés, nem Bódva-Szirasra, tehát Szabópallaktól Bódva-Szilasra ereszkedés lesz. Úgyhogy azért valahol még biztos lesznek szintek, mert ma még elég kevés volt ahhoz képest, amit a füzet ír. Persze ebben az is benne van, hogy alternatív úton jöttem, de azért még így is számolok majd némi mászásra. De most ez egy könnyű pakkal nem lesz nehéz, meg hát egyre könnyebb lesz ugye, ahogy haladok és fogynak belőle az inni meg ennivalók. Egy nap végére szinte már alig lesz benne valami. Egyébként, ahogy jövök, ez a völgy, az úgynevezett Ménes patak völgye, ez az a kis patak. Erről később majd a kék leválik, a piros megy vele a patak mentén, a Ménes patak völgyébe. A kék meg elindul majd Dereng felé, már nincs is messze szerintem. Ez a pont, ahol elbúcsúzzunk ettől a kis pataktól, de most így jó kíséri az utamat, elcsobogít minden. Van egy hangulata. Ott vannak a jelzések a fán, nem tudom, milyen jó kis ilyen ohával benőtt szikla. Itt vezet el az út. Indul a kaptatás. Hát ezért írt a 2 kilométerre 40 percet, mert ebből lesz jócskán fölfelé menet. Na mindegy. Ezt nem lehet megúszni nyilván. Ma már volt egy, de az nem volt erős. Ugye kifele reggel rögtön jósva főről. Ez viszont most egy kicsit durva. Egy sor ilyen fenyő mellett vezet, ilyen füves vényen. Még mindig Dereng felé, már nincs messze, egy ilyen jó 20 perc lehet még. Ott lesz a 2-es számú pihenőm, és majd Szabópallagon a 3-as. De ha időben jó állok, akkor esetleg többet is be lehet iktatni. Előbb jött még egy túrás, most már mondhatom csapat, hát egy 2 fős, egy pár. Úgyhogy mégse egyedül járom ezt a szakaszt ma. Mind a szóló férfi, mind a páros szembeirányból jöttek. Hát ők Bódva-Szilasról indultak. Valószínűleg korán, mert hát ők már így, hogy azóta már lassan oda is érnek ugye a Szerce völgynél ott a vadászházhoz. Onnan már nekik nincs sok hátra, tehát ők már ott a 2/3 mondhatni le tudták. Úgyhogy biztos korán indultak és jó tempóval nyomták.
Én ilyen fele körül járok. Most kb. Szelcepuszt, hogy mi a Derenken már túl leszek a felén. Ez nagyon jó. Egyébként itt ezeken a füves részeken akár sátrazás is szóba jöhet, de én már itt ennyire messzire lakott területtől, itt ezen az északi részeken, főleg meg itt, hogy megint Bulva völgye, Cserehát, Sajó völgye, én már nem szívesen sátrazok, nem mondom, a potenciális medve veszély véget. Mutatom viszont a fenyvest. Ez így jó, hogy kísér. Közben egy kicsit így befelhősödtünk, de egyelőre nem lóg az esőlába, legalábbis remélem. A felhősödés nem feltétlenül baj, mert azt jelenti, hogy hűvösebbe lehet gyalogolni, ami így előnyös. Túra szempontjából ez az idő, ez nagyon frankó, ami most van. De mondjuk én szeretem a napos időt is, nem gond. Egyelőre az esőt nem kívánom sehova, úgyhogy remélem az azért nem ered el. És akkor még egy kicsi a fenyőkből. Na hát ilyen úton haladok, kicsit enyhén emelkedik, tovább Derenk felé, nincs messze. Na, mutatom a szuper kis fenyősort. Rajta kék jelzéssel, hangulatos. Na, hát egy útbeigazító tábla szerint közeleg Derenk. 6 perc, közeleg valami más is, az emlegetett vihar. Egyelőre mögülem hallatszik, hogy néha dörög, de még nagyon messze, de hát tudjuk, ez aztán villámgyorsan ide tud érni. Hát remélem megúszom szárazon, szó szerint. Meglátjuk, nem hiányozna ma, főleg egy ilyen valami jó nagy villámlós vihar, mert akkor ugye meg be is kell menekülni valahol, és akkor amíg el nem megy, mondjuk az ilyenek általában viszont gyorsan végig söpörnek, azt elmennek, egy óra múlva lehet tovább menni. Hát azt a kis vizet megbírja az ember, csak tartós eső ne jöjjön. Ha órákig ott rekedek valahol, hát akkor vagy az van, hallatszik, vagy az van, hogy mehetek az esőbe, vagy egyszerűen nem érem el a vonatot, tehát nagyon választásom nincs. Mutatom viszont itt a tisztást, amire kiértem, fantasztikus. És akkor itt a fák közt még egy kis séta majd, és akkor szerintem lassan odaérünk az egykori faluhoz. Ott most csak egy kis 10 perces vagy 4 órás max szünetet tartok, mert jön az eső, mutatom azért elég csúnya kezd ott lenni. De ez még nem olyan vészes, csak hát a fáktól nem látom, hogy mi van mögötte, hogy lehet még rosszabb is. És akkor bizony ebből lehet egy bőrigázás, meglátjuk. Ha nagyon elkap valahol, megpróbálok valami fedett helyet találni, hát ha akadna valamilyen esőház, vagy akár ha egy Derenken elér, akkor valamilyen régi romos épület, vagy valami, ahol ki lehetne húzni esetleg a nagyját, ha csak ilyen gyors vihar van. Mutatom a tájba a szépségeket, azért ne rohanjunk el emellett se. Íme. És most jött megint egy pár, és már megint innen előről hallok beszédeket. Úgy látszik, ma többen is járják ezt a szakaszt, de a dörgés az mondjuk egyre fokozódik. És itt van ez a két nagy fa. Itt érkezek Derenkhez, itt már látom a útbaigazító táblákat, plusz egy kék túrás tábla, és akkor már ott virít rajta a pecsét. Ütném a pecsétet, fölnézek ide. Ugye az egykori ilyen derenki iskola. Régen csak valami romjai voltak itt, hát már itt van is valami. Na, mutatom. A derenki lengyelség emlékhelye. Ja, valami romok. Az volt az egykori ilyen felhagyott iskola épülete. És hát a fergeteg megjön onnan. Versenyfutás van az idővel. Ide azért felnézek. Mi ez az emlékhely, meg ott is van még egy ilyen épület. Aztán benyomom a pecsétet, kis pihi és megyek tovább. Hát így fel van építve ez a ház, belül ilyen salakkal van leszorva, igazából csak az, hogy egy fedett hely, és akkor itt bemutatja az egykor itt élt lengyelek, meg goráloknak az életeit, régi fotók, különféle leírások vannak. Ma az ilyen búcsújáróhely is, meg így el szoktak jönni ide megemlékezni az egykori falura.
gondolom egykor itt lakóknak valami leszármazottai. Itt viszont fönt ilyen pihenők, kis kápolnak keresztül, elnézést az a érde, jön felfelé valami motoros jármű, meg egy szatyor turista. Na ez itt viszont fent akár egy nagyon kitűnő esti sátrazóhely is, aki esetleg megkívánja szakítani a szakaszt, vagy nem tudja lenyomni egybe. Vagy mondjuk épp az, hogy Aktelekről indul, és ugye a Jósvafőig 5 km plusz még Bújbaszilasig, így mondtam 20 valamennyi, az már 30 fölött. Akinek ez sok, például, az itt elgondolkodhat akár egy bivakolásba, vagy sátrazásba is. Ugye mutatom közelről is a kápolnát. Bármi is van. Itt leülök, amúgy is itt terveztem egy ilyen fél óra pihenőt, és ha esetleg eleredne nagyon, akkor itt a ház tökéletes menedék. Jobb ezt így most így kivárni, hogy mi lesz. Aztán lent utána beütöm a pecsétet majd, ha elindulok. Tudom, itt is van ilyen pad, ide lecsüccsenünk, és akkor itt szuper jól el lehet csörözgetni. Akkor megérkezett az eső. Ez most még nem aggaszt annyiból, hogy a mai szakasznak több mint a felét sikerült lenyomni 3 óra alatt. Hát innen egy másik 3 óra alatt le tudom zúzni a másik felét, ami még azt jelenti, hogy majdnem 6 órám van rá erre. Tehát van egy 2,5-3 óra max, amit el tudok dobni. Hát addig akár eshet is. Azt utána a többit meg valahogy lenyomom. Hát ha meg nagyon megmarad és nem áll el, akkor muszáj lesz esőkabátba tolni a következő szakasz. Mindegy, itt most pihenek, lehet harapok is valamit. Sör van, mi baj lehet. Na, mutatom, megjött az égi áldás. Bemenekültem ide. Mondjuk ott a fa alatt se esett igazán be, csak villámlik, és nem akarnám, hogy belecsapjon oda a fába, ahol ülök. Épp jókor értem el ezt a derenki fedett helyet. Van egy csoport túrázó, ők is itt húzzák ki az égi áldást, aztán majd folytatjuk ki merre. Konkrétan monszun van, és nagy klasszikus, ahogy szokták mondani, akkor egy ilyen, mikor jól esik, és készültem, már, hát én is, de turista menü szalonna, paradicsomhagymá, erős paprika, kenyérrel, sörrel. Mit lehet tenni jobbat? Monszun éghajlatban. Várunk a jó időre, addig meg itt elszalonnázgatok. Na, íme. Ja, kitelepítettek emlékére. Ilyen emléktáblák, ugye ezt annak idején Horthynak itt összefüggő vadasparkot akartak létrehozni, és itt kitelepítettek egy csomó embert, itt álltak azoknak a házai, hát nyilván azoknak már nyoma sincs, de ilyen emléktáblák vannak kirakva. Útba Bújbaszilas felé. Immáron megint esik, megvártuk meg, amíg eláll. Újdonső túratás, Nóri. Sziasztok! Siófokról, egyébként Budapesten él, és épp szembe jött velem, mikor bemenekültünk ide Derenkre, az iskolába. Néhány közmunkással egyetembe. Inkább őket buktatom le, mert ők kijöttek dolgozni, de szart csináltak, mivel esett az eső. Aztán hazamentek, azt megkapják érte a fizetést. És így én haladok tovább, meg most visszafordult velem ezen a szakaszon, mert már nem lett volna esélye elérni ebbe a tornádóba. Várjál, ez zöld. Arra van aki. Arra kék. Na, még jó, hogy figyelünk. Így a nagy videózás közben. Úgyhogy ezt most így visszafele együtt csináljuk meg, aztán ha remélem beérek időbe, meg ő is reméli, hogy visszaér a szálláshelyre. Úgyhogy egyelőre ennyi. Haladunk itt a monszunba. Na, akkor még mindig Szabópallak felé. Én egész kellemes kis erdei úton. Hát továbbra is esik, de most már álljuk a sarat, szó szerint. Úgyhogy ez van ma, ezt adta az időjárás, ezt jósolták, hát most bejött. Nem örülök neki, de mindegy. Na, újabb útelágazás, útbeigazítás, lakatos forrás. Szabópallag erdészház 4,1 km, az utunk továbbra is kitűnő, csak hát sajnos továbbra is esik. Úgyhogy teljesen eláztunk,
Igen. Ez van, így battyogunk itt édeskettesbe. Na, ezt hozta már a túrás sors. Ott a forrás egyébként. Na mutatom, ott van ez a forrás. Az működik amúgy? Szerintem nem. Hát annyira nem vágyok most oda lemászni a sárba. Azért a természet megritkított egy kicsit az erdőt, mutatom. És akkor kanyar. Egyébként nagyon szép a közeg, amiben itt haladunk. Úgyhogy hát csak az esőt tudnám felejteni. Na, újabb szép erdei sétaút. Mutatok egy jó nagy taplógombát mindjárt. Hol? Ezen sétálunk továbbra is. Hova is? Szabópallak felé. Nincs már talán messze, de emelkedik, és hát ilyen Csatatérré vált eső után az egész erdei út. Mindegy, ezt kiküszködjük. Kellemes része majd ezután jön 2 óra zötyögés a piroska vonatokon hazafelé átázott cipőben. Közben megérkeztünk, hát ez a Pazsagerdészház, hát a állagáról mindenki ítélje meg, ki mit gondol. Itt pedig ide építettek egy ilyen kis erdei pihenőt, ennek a oszlopán van a kék túra bélyegző. Sok mindent ma már nem is fogok mutatni, mert innen nekem egy nagy roham lesz lefelé, még Búdva-Szilasra, hogy elcsípjem a busz, de azért most itt egy kicsit megrogyunk. Egy szünet erejéig, 10 percig, aztán ennyi. Majd szerintem Búdva-Szilasról jelentkezek, ha csak nem lesz valami hajdan nagy látnivaló az út közben, de nem. Na, íme az út Szabópallagról lefelé. Hát ott van lent a település, még van hova menni, úgyhogy tapossuk itt keményen. A legutolsó vonatot vagy buszt fogom elérni, ez már kiderült, már nincs miért sietni. Épp ezért is megálltam itt egy kicsit a panorámát megmutatni. Egyébként szép, ott a hátuljában látszik az Esztramos hegye. Azaz a barlang, ahol nem sikerült idén belépőt váltani. Úgyhogy ennyi innen fentről. Na, közben megérkeztem Búdva-Szilasra. Az van ugyanis, hogy leértem. Vonatom elment, de találtam egy busz Miskolcra, az is jó, csak innen tovább tudjak mozdulni. És akkor onnan már haza tudok utazni Putnak, hogy mégse olyan késő este essek be. Útközben meg azért nem filmeztem, mert itt a mai túratársammal olyan jól elbeszélgettük az időt, hogy így egyszerre csak azt vettük észre, hogy bent vagyunk Búdva-Szilason. Alig találtam valamit nyitva, itt a helyeket kérdeztem, azt mondták, hogy semmi, de azért szerencsére sikerült egy sört szerezni, volt egy kis kocsma. Úgyhogy ennyi, már a bélyegzőt se tudom felszedni, mert lent van az állomáson, de addigra már elmenne a busz. Hát majd legközelebb beütöm, mikor innen folytatom. Úgyhogy ez volt. És majd akkor egy kicsit így bemutatom Búdva-Szilast is, mert mondom, ma így kicsúsztam az időből, el is beszélgettem az időt itt, aztán most már fáradt is vagyok, ez az eső betette a kaput már csak arra vágyom, hogy haza innen, aztán legközelebb innen lesz folytatás majd a Csereháti részben, de az már valószínűleg csak jövőre.